Ez eléggé szopatos hajó lett ez a Viper MK4 is, azt kell, hogy mondjam. Igen, nagyon erős a múlgemmel. Aha, statjai nem tűnnek olyan jó nagy, de... Kicsit, hát, azt továbbra is, hogy lehet látni, lapos, mint az állat. Nem lenne szívós. Meg szívós, aha. M4-től szerintem Sword 2-t kapnak, vagy valamit, mert hihetetlen, hogy meg tudjam mondani a húlyát, és ha te ülsz bele full package-gel, akkor is előszépülnek te a NPC-t. Rohadt szargetik, csalós NPC-t. Az, hát figyelj, nem figyel az energiára, nem figyel a modulókra, egyszerűen se a melegedés, semmire. Nyomják a shield servalban, vagy ugyanúgy egymás után. Mi és hányszor jön a Rilgánnal, de az már meg ja, meg a Rilgánnal meg állandóan. Jó, nem azt mondom, hogy nem kell nehezíteni, mert jó, ha már nehezett egy ilyen kicsit lenni, mint az, amikor egy Viper-ra végig ügyetem. De nem ezeket kéne erősíteni, a kis szarhajókat, hanem a nagyhajókat kéne erősebbé tenni, hogy az legyen epic fight, itt egy anakondát nehéz legyen szép. Hát egy anakondát nehéz, amikor egy elit anakondát, vagy egy pitont is érted. Tehát ezeknek olyan kéne azok a hajóknak lenni, amit ő azt mondta, hogy uha, érted, amikor megjelenik. Hát, nem a Viper-ek, amiket kéne erősíteni, szerintem. Lófaszok. És mindig betalálta, úgy van megírva az NPC script, hogy a tutira találja, ha ellövi magát. Hát igen. Az olyan, amit az átlétlóna, mert a guideline tud. Megmozdulsz és hiába burkálsz, hát még a falon keresztül is áll. Na, megérkeztem Falaurára, mindjárt hajót cserélek, mert kobrába vagyok. Akkor tegnap este valami jó fitet csináltál, nagyon tetszett. Fájnálkod. Hallósz véle, valami jó fitet csináltál, mondtam. Ja nem, csak visszatértem a multikanonokra, mert abban úgy bontok mindent, ahogy csak kell. Tízszer tudom újra tölteni őket, úgyhogy... Most megint voltam egy kicsit visszatért valami bányászattal, meg tudjam csinálni visszatöltéseket, meg kelljen az éle szállni. Plazmát is ötször tudom újra tölteni. Erre mentem rá, nem a Jamporium-ra, mert az engem nem érdekel. De miért trespassing, bazd meg? Hát de nem az, beírom neki a izét, ahogy hívják, hogy így. Hadd el. Pedig benyomtam a... Úgy néz ki, hogy valamilyen... Sliver, hogyha elmész a másik hajó fájlászkod, hogy visszajössz abban a hajóban, akkor átmennek azok a cuccok a másik hajóban? Persze, meg ha kilőnek, vagy megpusztulsz, akkor is megmarad. Hát az nem veszik el semmiképpen. Hál' Istennek. Még. Na, akkor szerintem abból lázadás lesz a dolgok miatt, mert... Bizonyos dolgokat mocsok nehéz, órákat kell, mert majd amikor még napokat szenvedni, hogy összegyűjtsek. Ezt belerakják, hogy elmennek a tisztok, amiket össze, tehát én után elpukkant, de szerintem abból áldozás lesz. Szerintem valaki írja már le pontosan, hogy mit hogy kell csinálni, mert neked pingon sincs, hogyha még akkor magadnak is hójárgányt is nehezen irányítom, nem volt valami, hogy ott ki izéket kapcsolgassam. Olyan fan vezetni. Utkor rallíztam egyet, 12%-on állt meg a hull, amikor a nehéz szerepen maximumban mentem. És feldobott egy kő, nem? Persze, de akkor átrepültem mind a fene. Ráadásul közel egyig én bolygón, tehát még jobban sérült. A 0-84-es volt. Viszont azt jól megcsinálták, hogy a hajódat oda tudod magadhoz hívni. Mi és ha felrobban a járgányom, akkor az el is veszed? Tehát akkor több járgányom? Megveszed 5000-ét, tehát. De úgy értem, ott akkor ha visszarobban, felrobban, akkor visszatesz a hajóba, és nincs többi. Választhatsz, hogy a hajódba kerülsz-e vissza, vagy a dombba. Ha dombba, akkor egy side-ba üsz. Jobban jársz. És jobban lett a hajód akkor? Hajód leszáll. Tehát ugyanúgy ezt képódva vagy, aztán lesz. Bocsánat, ha felrobban a járgány, csak egy
volt, akkor visszatesz a hajóba, és akkor el kell menni állásra. Tehát választasz, hogy a hajóba tegyen vissza, vagy a dokba. Ha dokot választasz, akkor szájdik. Ugyanaz. Jó, értem. Ha a hajót, értem. Akkor eltűnik a járgányod, a hajó meg dokba. Így van, és akkor a hajóba az lebben, mondjuk is elmentek dokkolni, hogy legyen még egy járgány. Így van, és veszel egy másik is. Nyomit is. Egyébként, hogyha lemegy a ideje a hújja, akkor odaívod a hajót, óvatosan bedokkolsz, és a hajó megjavít. Így van, ez egy bug, hogy így jelent csinálja. Majd még nincsen, meg még működik. Szerintem addig így is marad, amíg nem lesz másik fajta járó. Vagy patch. Ja, igen, az megint van. Meg gyerekleg lesz olyan is, amivel ugye hogy több tonna jel tucas tudja vinni. Tényleg a másik az... A közepes járműben már 4 tonna. Tényleg azt akarom megkérdezni, hogy mi lesz a következő frissítéstől. Milyen hajók ég? Mikor jön az a legnagyobb, hogy szállítom? Hát az gyomor. Hát az még nagyon messze van. Még valamikor évközepet álljál. Most először, hogy már olvastam olyat, hogy a következő patchben lesznek meg új hajók. Hát nem specifikus hajók, hanem normál, tehát hogy mik. Tesszert a kettőt. Ferdalans 2. Dehogy? Mondom, azt most bukolták, ez már Ferdalans 2. Imádni való ez a hajó. Főleg a multikanonok nem értek el, hogy gyorsan kifogynak, a legjobb ezen a hajó. De te is Ferdalans nagyon 20 már széve. Persze, de még mindig multikanon, mert az mindenki a pajzsát lebontja, amit tudjuk. A nagy hajókra meg ott a plazma. Elment a pajzsak, ugyanúgy hallott a multikanon. Annyit sokat kell bányászom. Felteszek a kárterra, felteszek a kárterra, mint kanonokat, az vége. Nem kártered van, korvetted, nem? Korvetted, mindig keverem ilyen. Ne kever? Kártert szeretnék, mert a kárter az nagyon jó. Elküldtem egy kép friend requestet, lehet, hogy kaptok. Én meg kaptam, okay. Köszi, meg történt. A hip, 100, 3. Mi van, Dui? Anatrok kitartások, megyek. Ja? Meg átfittelek már, nem mondtad, hogy kitört az üveg. Fölteszek gimbalett fegyvereket. Meg lehet én is multikanonozok inkább. Vagy nézd már meg egyébként. Mindjárt jövök. Hát volt egy kis izém hősérlésem, de 82 meg 82 heatsink launcher. Vágóhatch 80. Discolor Scanner 85, PP 100, Thruster 97, ez csak hősérülés szerintem, ami itt volt nekem, Beam Laser 90-93. Na, ez jó volt. Sokkal azért mozgékonyabb lett a azért Ferdinand, szóval addig miért talak eltalálni. Na, még 5 ugrán, most teljesen már. Hát az fúrás. De mennyi alatt tölt vissza Dui? De nem lőtted le a pajzsomat egyszer se. Ja, a tiédnek, igen. Viszont plazmával nem találtál el annyiszor, mint annak idején az anakondámat. Scan detected. Aha.
with sadness, we must inform pilots this facility maintains an effective security division, which is mandated to respond to unacceptable behavior. Hát volt, hogy 4. Látogattam. A NATO ben vagy a háborúba? Most elment a Mátfittelen. A másik probléma van? Mindjárt megyek vissza. Jó, mert dobják, mert béke. Aha. Figyelj, most a Corvette-nél érzem azt, hogyha elfogy a pajzsom, akkor még meg tudok nyugodni bőven, mert nem fognak szétlődni egy hamar. Tehát lőhetnek a picsába a boduljon, és nem fog egyszerűen kibaszott a blíza. Tehát, amikor már elkezdek aggodalmaskodni, akkor húlom 40%, akkor meg csak megnyomom és elugrok, mert nem tudtok maszlokolni. Kérdez egy másik Corvette. Vagy egy másik Corvette, vagy egy Carter. Kevés benne a lőszak. Már hogyha tudná bányászni, akkor újra tudná tölteni menet közben. Nekem a railgunokat újra lehet töltenem 4-szer. Ért fúra, tehát 8-szor, mert félig tölti föl csak egy félre, de tettük rá, hogy kint az ember is fullom. Mármint a szintetiz, nem vagy minél? De több fajtát is tudsz, nincs valami fúra tölti? De van, csak a más anyagok kellenek meg több. Az a prémium, vagy mi az a, nem? Az a prémium. Nem, nem. Van a basic, ami nem, van a basic, ami 50%. Loki, van a basic, ami 50%-ig tölti föl normál lőszerre. Van a standard, ami 100%-ig feltölti plusz 15%-os damage-ra. És van a prémium, ami meg 30% plusz damage. Ja, igen, várjatok, most halljétek. Azt jelenti, hogyha még kanonom van és nem megyek bányászni, egy ilyen prémiumot újra töltöm 100%-osan, akkor még a nagyobbat sem ez a kanon. Így van. Nem így mondod. Van. Tehát nem azért meg jobban csinálni magadnak. 30%-kal, nem kevéssel. Ez nagyon sokám, hallod, ne basszál már ki. Hát ez az embereket. Huge plazmában vagy huge kanonban nem fogja megköszönni. Na, srácok, én most eltűnök egy kicsit. Oké, elolok. Mit mondtam? Én most jelenti, hogy ott sem vagyunk. Még ott sem vagyunk, de már elmegy a botnak. Jó van, oké. Örültem, hogy játszhattam veled, Dui. Mire odaérek, el fogsz menni. Akkor hányan tartok most hiphez? Én már oda tartok, csak én még elmegyek fejállni, mikor odaértem, úgyhogy még nem csatlakozok a harcba. Lerakom a hajót az állam. Na, én meg eltűntem, sziasztok. Oké, okay, hello. Hello, hello. Hello, hello, sziasztok. Nem mondod, hogy a kanon, akkor hal többet sebez. De többet sebez, meg a plazma is. Hát de lehet újra. Igen, ezt mondom, hogy így ezért jó a Horizon, mert le tudsz menni bányászni lőszerhez anyagot. Ez semmi bőle. Hamar össze lehet szedni. Ezeket rohadt. Egy meg óra alatt összeszedtem, visszatöltött tegnap, elhasználtam 8-at az újratöltésből. Még visszamentem este izére bolygófelszínre, Tavilóba, és összeszedtem egy óra alatt visszatöltöttem a teljes készletet. Semmiből nem tart, mert ezek nagyon gyakori fémek és összetevők. De bármely bolygón megtalálod, ahol a lehetszám.
De bár be vagyok filmbe, mondja meghívok. Aha. Oké. Okay. 103-787. Hát de hívd be az UIC alatt, a jalacok. Ha mindjárt pillanat. Hip-hip, hurrá! Ha most megint ki fogsz szedni, az a geci esküszöz szét a bombáit. Tónyosulnak négyen mögöttem. Hát én meghűlök. Ha minden van hely, akkor nekem dobjatok már egy invet. Ó, rendben. Köszönjük. Vagy gondolom, hogy a 30%-kal többet sem volt. Azt kérdeztem, hogy by wave shield volt, vagy normál shield. De az övé normál. Hát az 1500-as shieldet, vagy 1800-as na, akkor shieldet. Lehet, hogy a slaver van, le kell szállnak, azt meg kell azt, hogy mit kell csinálni. Várjál, érdeklődnék Slaverről, kanonra is lehet, kanonra is lehet lőszert gyártani, vagy csak multikanonra? Persze, minden fegyverre, ami lőszert használ, lehet gyártani. Plazma, kanon, multikanon, railgun, kivalmi. És akkor van olyan, hogy a multikanon 4-szer nagyobb vagy sebez? Nem 4-szer, 30%-kal sebez. Ez az pont annyit, hogy a pajzsot úgy dönteni a lézer. Olyan, mintha lézerrel lőnéd a pajzsát. Nincs, nem, mert 20% mínusz kapsz a pajzs ellen kinetikus fegyverrel, sebzést. 20-25%-ot is. Multikanonnál az a 20%. Mínusz. Ja. Én is most értem ide. Sommerfeld Base a gyülekező. Ahhoz van közel az azért, mert a másik az a másik irányban van. És itt van Slaver. Aki nem volt még. Véletlen találtam meg a Conflict Zone. Beléptem rendszerbe, látom háború van, mondom a fene. És keresem, nincs Conflict Zone már, mondom nem igaz, mondom ilyen nincs. Aztán erre ott van. Kell az influencünk, ez hogy a faszban van? Melyik bolygó kell? 3-as. Aki előbb beír a szóljon, hogy amikor rákezdem a jelenlétet hozni. Jó, mert négyen vagytok a izében, minden jól látom. Igen, igen. Megadtad magad, Gui. Így járt szegény. Volt már, igen. Ki is jelöltem, ugye, hogy High Hazard, és szedett ki, amikor még csempésztem. Na ki van a konflizomba? Egyszer csak annyi volt, hogy Target Destroyed. A hülye belepült a csillagba, mind a szar. És hogy adod meg? Ki van a Conflict Zone-ba már? Szerintem még senki. Nem, még nem. Én most leszállok a Sommerfelden, lerakom magamat és kilépek, ezért kárgot fővenni még, mert én elmegyek ebédelni. Hát akkor ugye lépjék és akkor behívjuk a srácokat. Nyugodtan. Jó van. Keményebbnek tűnik egyébként, mint a Konda.
De nem az, értékre nem néz ki belőle, hogy jobb lenne a Windacon, és állítólag mégis jobb Windacon. De harci hajó könnyörű, tehát a soft statjai, amiket nem látsz, azok jobbak. Itt van valahol állomás? Van, ha leszállok oda. Ajánlom. Leszállásra. Mert ahhoz van közel a, az 1684-re. Másik állomástól meg 4000-re van, úgyhogy... Na most hol van a konkrétet nézem? Mindjárt megyek én is kajánlni. Most te oda mész, Dui? Nem már tankolni, mert menet közben kifagy nagyon gyorsan a napta. Jaj, de gyűlölöm, hogy Supercruise-ban néha lelassul, leesik az FPS. Igen, azzal nem. De mindenhol máshol, tehát 60 FPS folyamatosan megvan, de Supercruise-ban... Valaki már benne van a konfliktusban, nem? Majd veszek egy új gépet, és akkor... Ez mint Anatronot lenne. Most nem, csak most megyek be. Tessék? Most megyek be. Tudtok egy invet dobni közben? Még nem tudnak, mert én benne vagyok. Még várjatok egy pár percet. Jó, még leszállok, most nem fogok kapkodni. Ja jó, bocsi. Nem tudtam, hogy... Mindjárt meg vagyok, jó? Egy perc. A landing fölött. Mindjárt kilépek a játékból. Ha nem szóval választok oldalt benne, akkor nem lő rám senki, ugye? Ja, addig nem. Kivéve a játékos. Oké, leszálltam. Na. Léptem a main menübe, aztán majd jövök. Most léptem ki, azért tudsz leszállni. Mert elvileg eltűntem. Simán le tudsz szállni. Pont 4-et tudsz ugrani egyébként a fennel a szaldizmonka. Na, mindjárt jövök. Na, helyemet a miskolyán. Nagy szállok mindenkinek. Kim van a wing? Békön.